Na. Mehet? Mehet. Hölgyeim és uraim, ez egy tégla volt. Ha valaki esetleg nem... De ott a kő a csutakó. Kiestem a tégla. Ez ment szét rá. Ha, szépszer, mi azt, hogy nem tudsz? Állj meg, Kla! Semmi, nem dobd be! Tégla szétment rajta. Olyan kemény! Tessék, itt van neki. Tégla szétment, nem fogja. El. Csak mit csinálna, repüljön a kezedből. Mehet? Mehet. Na én jövök. Hát a kettőt dobták erőt! What the fuck, nem lesz. Egyszerre?